Múlt héten a felvertekkel ismerkedhettünk meg közelebbről, azon belül is a hideg úton készült könnyű felvert, azaz a sima piskóta, és a hideg úton készült nehéz felvert, a felvert vajaslap volt terítéken. Ezeket a jobb felső sarokban kattintva tudjátok megnézni, hogy mi hogyan készítettük el. Ebben a mai adásban a múlt héten elkészített 2 piskótát fogjuk betölteni, és 2 régi motorost választottunk, egy igazi retro klasszikust, az orosz krémtortát, és sokak nagy kedvencét, a nagymamáink által készített gyümölcstortát. Láthatjátok majd, hogy nem is nagyon bonyolítottam a dolgot, igyekeztem megőrizni a régies bájukat, ahogy ezeket akkor is készítették. Szóval tulajdonképpen ez egy dupla retro adás, azt hiszem. Mivel mindkettőnek vanília puding lesz az alapja, ezért én egyben főztem egy nagyobb adagot, de a videó alatti leírásban természetesen külön fogjátok látni a 2 külön receptet. Szóval nincs más dolgunk, mint a tej nagy részét beletenni egy lábasba és elkezdeni melegíteni, addig pedig a maradék tejet elkeverjük a vaníliás pudingporral, és amikor forr a tej, akkor szépen, folyamatos keverés mellett beleöntjük ezt a pudingporos részt. Mehet bele egy kis cukor, megvárjuk, hogy 1-2 rottyanjon, és félretesszük. Ha belevágnátok a gyümölcstortába, vagy legalábbis az elkészítésébe kezdetben, akkor ne várjátok meg, hogy áthűljön az egész puding, mert célszerű ezt még melegen beleönteni a formába. Amikor a puding teljesen meghúzott, akkor jöhetnek a gyümölcsök. Én most ehhez a tortához áfonyát, vegyes erdei gyümölcsöt, vérnarancsot és banánt választottam, de ha valaki kőkemény időutazásra indulna, akkor mindenképpen vegyen hozzá kivit, konzervbarackot, és ki mire emlékszik még, hogy mi volt rajta régen. Ha szépen elrakosgattuk a kis gyümölcsöket a torta tetején, akkor híg zselével vagy esetleg aszpikkal fogjuk becsurgatni. Itt célszerű figyelni, hogy minden kis lyukba és üregbe kerüljön zselé, de ne legyen túl sok és ne folyjon le a torta oldalán, mert különben ilyen hepehupás meg rücskös lesz a teteje. Ha óvatosan csurgatjátok, nem lesz semmi gond. Hagyjátok ezt is egy kicsit meghúzni rajta, és már ehetitek is. Tulajdonképpen ennyi volt a gyümölcstorta. Jöhet az orosz krém. Először is fel kell vágnunk a piskótakarikát. Célszerű a felső kis huplit, ami rásült, levágni, hogy szép egyenes legyen, majd ezután 3 részre osztani. Én ezt úgy szoktam csinálni, hogy előre bejelölöm, hogy hol akarom majd elvágni, mert a szemmérték könnyen elviszi az embert. Szóval, ha ez megvan, akkor egy vaxpapírral bélelt tortakarikába beletesszük a legalsó piskótát, ezt egy kicsit félretesszük, és elkészítjük a krémet. A krém elkészítése nem lesz nagy varázslat. Annyi a dolgunk, hogy a tejszínt magas fokozaton elkezdjük habbá verni. Onnan tudjátok, hogy kezd jó lenni, hogy már kezd elválni az edény falától, és inkább körbeveszi a habverő fejet, mint hogy átfolyna rajta. Na szóval akkor bele kell tenni a porcukrot, még egy kicsit tovább verjük, és készen is van. Az előre megfőzött pudingot egy picit átkeverjük, hogy ne legyen később ilyen csomókban a krémben, majd ezt óvatos mozdulatokkal fellazítjuk a tejszínhabbal, majd következhet a hideg vízben feloldott, majd pedig megmelegített zselé. Amikor a zselét keveritek bele a krémbe, akkor nagyon figyeljetek, hogy folyamatosan keverjétek, ne álljatok meg egy pillanatra sem, mert különben ilyen hosszú, ragacsos zselészálak lesznek a tortában. Na és innentől kell egy picit odafigyelni és egy picit sietni, mert minél hűvösebb van, a zselé annál gyorsabban fog a hideg krémben húzni, és nehéz lesz vele dolgozni. A krémet nagyjából úgy kell elosztani, hogy 3 rétegbe fogjuk tenni, és azon belül is 2 külön részre fogjuk majd osztani. Ennek az lesz majd később az értelme, hogy a 2 krémréteg közé fogjuk beszórni a rumos forró vízben áztatott mazsolát, hogy amikor szeleteljük, akkor szépen látszódjanak a mazsolák. Az alsó tortalapra óvatosan elkenjük a krém 1/6 részét, majd pedig erre szórunk mazsolát. Vigyázzatok, hogy középre ne kerüljön mazsola, hogy amikor vágjátok a tortaszeletet, akkor az éle minél szebb tudjon lenni, és ne szakítsa meg egy nagyobb darab mazsolácska. Erre jöhet a következő 1/6 rész krém, majd pedig, ha ezt eligazítottátok, akkor a piskóta. Hogy el tudjátok egyben képzelni, úgy fog kinézni, hogy piskóta, mazsoláskrém, piskóta, mazsoláskrém, piskóta, és a végét pedig sima krémmel fogjuk lezárni. Amikor ezt az összes kört lefutottátok, akkor nagyon szép egyenesre kell elkenni a torta tetejét, és mehet is pihenni. Nagyjából egy 2-3 óra pihenésre van szüksége. Amikor már ti úgy gondoljátok, hogy a torta elég pihent kezd lenni,
akkor fel kell verni még egy adag tejszínhabot. Ezt is ugyanúgy kell, mint az előbb, figyelitek, elválik, nem folyik, minden szuper, csak most nem sima porcukrot fogunk belekeverni, hanem célszerű egy kevés habfixálót is tenni bele. Ezzel a tejszínhabbal szépen egyenesen, vagy ha valaki bátrabb, akkor recéskártyával körbekenjük a torta oldalát. A recéskártyához sem kell akkora bátorság. Annyira kell csak figyelni, hogy jó szögben tartsátok a recéskártyát. Hogyha a recéskártya lapja túl közel van a torta oldalához, akkor nem fog látszódni a minta. Ha pedig túl messze, akkor nagyon mélyen bele fognak vágni a recék a tortába, és ki fognak látszódni a piskóták. Ha megvan a tökéletes szög, akkor gyönyörű lesz. Persze ezt többször ki tudjátok próbálni, a tejszín valameddig bírja a próbálkozást. Én a torta tetejét most úgy díszítettem fel, hogy körbe kicsit pumpedliket, ahogy Ricsi hívja, nyomtam, középre pedig rácsmintát rajzoltam a tejszínhabból, és ide kerültek a rácsokba a rumos mazsolák. Igazából innentől a kreativitásotokra van bízva. Díszíthetitek kandírozott narancséllyal, panírozhatjátok az oldalát, szórhattok rá több mazsolát, rakhattok rá kevesebb tejszínhabot, kinek hogyan tetszik. Ha valaki szeretne, akkor alulra a torta éléhez is tud nyomni még tejszínhabból díszítést, és utána célszerű még visszatenni a hűtőbe, hogy ez is jól ki tudjon hűlni rajta, majd pedig jöhet a szeletelés. Volt itt szó piskótákról, felvertekről, tejszínkrémekről, tortatöltésről, habkártyával való díszítésről. Szeretnétek máskor is ilyet látni tőlünk, vagy esetleg csináljunk több olyan videót, amiben kevesebb dolgot készítünk egyszerre? Ezt írjátok le nekünk kommentben. Bízunk benne, hogy tetszett nektek ez a minisorozat. Ha igen, akkor mindenképpen nyomjatok egy lájkot. Ha máskor is szeretnétek látni a videóinkat, akkor nagyon megköszönjük, hogyha feliratkoztok a csatornánkra. Legközelebb találkozunk. Sziasztok!